Szent Tomás egy kisvároska, de több mindent találtunk itt, mint amire számítottunk. Az elefántokra még visszatérünk. 2 főút kereszteződésében telepedtek le az első lakók 1810-től a területen, és 1881-től város. Az 1850-es évektől vasútvonalak haladtak át a városon, illetve akkor még falun, ami lendületet adott a fejlődésnek. A város a London Port Stanley vasútvonalon található, de több másik vonal is itt haladt át, például a Canada Southern Railway. Ahol most vagyunk, a vasútvonal nyugat felé haladt tovább. Az évekig elhanyagolt területet parkká alakították át és kerékpárúttá. Nagyon jól megoldották, hogy hogyan hasznosítsák újra a területet. Nem csak park, hanem egy kicsit modern művészeti kiállítás is. Csak sajnos pont esett az eső. A híd elég magas, így remek a kilátás. Itt pedig a vége, innen lebontották a hidat. És még egy elefánt és vasúti kocsi. Ez a híd alulról nem semmi magasság, ez az Elgin County Railway Múzeum Szent Tomásban, szinte a város központjában. Mivel több vasútvonal találkozott itt, egy nagyobb kiszolgáló, pályaudvarok és járműjavító is volt itt. Ez az épület, ami ma a múzeum, egykor a járműjavító egyik épülete volt. Ma már csak ez maradt meg. Belül még megvannak az emelők, sinek és néhány gép. A terepasztal a környék vasútvonalainak és épületeinek a makettjei. A piros kilátós kocsi tipikus amerikai, egy őr vagy figyelő tartózkodott benne. A felső részben menet közben a feladata az volt, hogyha bármit lát a sineken, azonnal jelezze a vonatvezetőnek. Teljes lakosztály volt nekik itt, víz, főzési lehetőség, ágy. A múzeum legszebb darabja ez a motorkocsi. A London Port Stanley vonalon közlekedett, 2 végevezető fülke és bejárat is egyben. A 2 oldalon 2 WC, egy nő és egy férfi, amúgy tök egyformák. Az utastér pedig nagyon szép, elegánsan kivitelezett, kényelmes ülésekkel. Látszik, hogy figyeltek a minőségre. Bár itt most a vezetőfülke elvileg ez a vége, mindkét végében van minden irányító eszköz.
A leszállás jelző csengő valóban csengő egy kötélen. Az ajtók úgy nézem manuálisan nyitottak. Itt látható egy üzemi piszoár. Ne kelljen a munkásoknak messzire menni, több helyen volt ilyen a területen. Az elefántot nem értettem, miért van ennyi helyen, még a városban is, óriási falfestményeken. A múzeumban aztán meglett a válasz. A Barnum cirkusz, a modern cirkusz megalapítója P.T. Barnum volt, itt járt 1885. szeptemberében, és hozták az óriás indiai elefántjukat, Jumbót is. A műsor után este beszállításnál az egyik vasúti kocsi elszabadult, és Jumbónak ütközött. Néhány óra múlva az elefánt elpusztult. Ennek emlékére van azóta is mindenhol az elefánt. Összeesküvés elméleteket szőttek az elefánt története köré abban az időben, hogy hogyan és miért pusztult el. A kiállítás nem rossz, vannak érdekes dolgok, gőzmozdony és egyéb kocsik, de sajnos mivel legtöbbjük felújításra vár, nem lehetett azokat közelebbről megnézni vagy bemenni. A fekete ott bent egy érdekes darab. Az egy hókotró, 2 első és 2 hátsó szárnya volt. Így 20 méteres szélességben tudta eltolni a havat teljes nyitásban. Sajnos ehhez sem lehetett közel menni. Az pedig a Caso állomás. Szépen felújították, de csak rendezvényekre és időszakosan van nyitva. Kanada legkisebb és ma is működő vasútállomása a Union Depot. Ebből a kis faszerkezetes épületből áll csak. Véletlenül találtam a térképen, és úgy kellett megkeresni, mert még az útról sem volt látható. De szépen karban van tartva az épület is, mintha használnák időnként. A kis épületbe belestem egy kicsit. Nincs benne sok minden, egy régi kályha, képek, asztal, szék. Innen mentünk tovább Port Stanleybe, nem tudtuk, mi van ott tulajdonképpen. De meglepetésre a vasútvonal végállomása is karban van tartva, működik, használják, de csak napi 3 nosztalgia járat megy. És ez az, ami érinti a Union Depot is. Port Stanley is az Erie tó partján található. A 6. György király felnyíló híd nem teljes betonozott a felülete, hanem fémrács. A főutcában sok szép és régi kis épület található. A Firehall Market régi tűzoltóságból átalakított piac. Fafigurák vannak kitéve városszerte, egy helyi művész kezdte el, és a lakosságnak megtetszett, találkoztunk a lányával a piacon. Itt van még egy pár historikus épület, mint például ezek. Port Stanleynek volt egy siklója valahol itt. Incline Railway-nek hívták, és 1870-től 1970-ig működött, akkor valamiért lebontották. Kár volt érte, mert most jó turisztikai bónusz lenne. Lesétáltunk a tópartra. Ebbe a városba is sokan jönnek nyáron a tópartra, hosszú nagy strandja van.
Közben visszaérkezett az utolsó vonat az állomásra. Visszafelé még megnéztük ezeket a kocsikat is. Itt még megálltunk egy kicsit, mert az állomáson megkérdeztem, hogy megnézhetjük-e ezt a rengeteg vasúti járművet, amit itt találtunk útközben. Ez mind elvileg az Elgin Country Railway Múzeumhoz tartozik, de nincsenek felújítva. Pedig nem semmi gyűjteményem,